Csiti, őszinte leszek, hát itt van a kezemben egy nyuszi, én odáig meg vissza vagyok, komolyan mondom. Nagyon a cuki. húsvét elengedhetetlen része a nyuszi, és hogy ennyi nyuszi itt van a Panoráma stúdióban, hát ilyen még nem volt. A vendégünk Kubik Cseni, állattenyésztőmérnök, akivel a felelős állattartásról, valamint ezekről a különleges kis nyuszikról beszélgetünk. Szia! Sziasztok, Köszönjük, sziasztok. hogy itt vagytok. Kicsit mesélj első körben nekünk arról, hogy milyen típusú nyuszik vannak itt. Nekem ő a nagy kedvencem egyébként, nagyon szerencsés vagy, Dóri, ez a szürke nyuszi, zseniális. Fél időben átadom. Jó, oké. Fél időben csere. Jó választás amúgy. Abszolút jó választás. Koszorú lógófülű törpe nyuszikról van szó az esetükben, ez egy különleges fajta, ugyanis ugye a laikusok szemében a nyúl kapcsán eszünkbe jutó óriási, hatalmas házi nyúl ellenében ők egy 1,5 kilogrammos súly, csodálatos és neményes, nagyon jó habitusú állatkák, akik igazából a hobbi állattartás körében terjedtek el a mindennapokban. Hogyan válasszunk nyuszit? Nekem például van egy 16 hónapos kislányom, szerintem ő már nagyon örülne neki, én még szerintem kevésbé, mert szerintem ahhoz kell legalább 2-3 évesnek lenni, nem, hogy ne úgy fogja meg, igen. hogy valami baja legyen, de mégis hogyan tudunk jó nyuszit választani? Mire Abszolút kell jó figyelni? a kérdés. Elsősorban mindig azt szoktam javasolni tenyésztőként, hogy a habitusára célszerű a nyuszinak figyelni, tehát személyiség alapján. Így igaz. Tehát egy aktív habitusú ember esetében mindenképp egy aktívabb nyuszi jó választás, de azért aki bizony nem igazán egy pörgős életmódot él, az ne a legrebellisebb jószágot választja. Tehát inkább a személyiség az elsődleges, de természetesen azért a külső sem elhanyagolható. Érdekes, hogy ezt az aktív szót mondod, de kíváncsi lennék, hogy milyen aktivitásokat lehet velük csinálni, mert még egyébként nincs előttem a kép, hogy nyuszival sétálgatok, vagy Hát igen, az mit tudok vele játszani, de biztos, lenne. hogy én nem tudom jól. Alapvetően ugye úgy néz ki az ő tartásuk, hogy ketreces, hát nagyon rosszul hangzik, de igaz, ketreces állatról van szó az esetükben, tehát nagyon jól szabályozható életmódot élnek, viszont, mint ahogy itt most a stúdióban is látható, karámmal kiegészíthetjük az ő életüket, tehát ketrecben, karámban tarthatóak, sétálni sajnos nem lehet őket elvinni, de pontosan ez sokszor a legnagyobb előnyük a kutyussal szemben például, hogy nem szükséges egy napi 2-szeri, 3-szori aktív elfoglaltság velük, hanem bizony igazából ők úgy magukban elvannak, de mégis társaságot jelentenek számunkra. Mennyire taníthatóak egyébként? Mennyire intelligens állat a nyuszi? Hát ez mindig olyan dilemma a fejemben, ugye egy kutyushoz képest azért annyira nem extra képességekre szabad számítanunk, de egyébként a behívást meg tudják tanulni, bizonyos jószágok még a trükkökre is képesek, jól képezhetőek, de azért nem egy brutális szintet kell tőlük várni. Beszéljünk egy picit a mostani időszakról, ugye én úgy is konferáltalak fel, hogy többek között a felelős állattartásról fogunk majd beszélgetni. Mennyire vagyunk mi felelősök, mennyire vagyunk olyan típusúak, akik egyébként tényleg odafigyelnek ezekre a nyuszikra, és nem csak úgy hip-hop döntünk egy nyuszi tartása mellett, majd esetleg utána olyan életet biztosítunk, vagy nem biztosítunk nekik, ami nem feltétlen jó. És hát főleg így húsvét táján mindenki magához vesz egy nyuszit, és aztán meg rájövünk kedden, hogy hoppá, igen, és mit csinálunk vele, mert nagyon cuki aranyos volt a 3 napban, de utána mi lesz vele? Utána is folytatódik az élet, így igaz. Abszolút a húsvét azért egy hogy úgy mondjam, gócpont itt a nyúl vásárlás kapcsán, de azt mindenképpen hangsúlyozható, hogy igazából az élőállatvásárlás az nem feltétlenül mindig olyan nagyon rossz dolog egyébként. Tehát, hogyha felelősség teljesen döntünk, és tényleg vállaljuk a következményeket, hogy bizony 6-8 évig lesz egy kis társállatunk, akkor igazából én még ezt támogatni is szoktam, tehát semmi probléma nincsen azzal szerintem, hogyha valaki húsvétkor vásárol, ha felkészül, utána néz, tényleg megtalálja megfelelő tenyésztőt, és akkor igazából ez egy nagyon szép sikertörténet lesz. Én amikor olvastam a törpenyulakról, képzeld, találtam egy olyan cikket, amiben az volt, hogy nagyon örülnek a nyuszik, amikor mondjuk egyedül vannak otthon, hogyha bekapcsoljuk nekik mondjuk bármilyen háttérzajt. Ez valóban így van? Igaz. Közben egyébként a fülemre szóltak, fél idő van, Dóri. Természetesen, tehát a zene, a rádió mindenképpen mindig egy pozitív dolog. Ez egyébként nálunk is, a mi istálunkban is így van, tehát a zene az, ha nem is mindig, de nagyon gyakran azért szól nekik. Akkor tudjuk ajánlani a Petőfi rádiót, nem? Persze. Igen. Abszolút, kiváló. Állattenyésztő mérnökként végeztél, egyáltalán hogyan kerültél erre a pályára? Ez van egy kisgyermekkoromtól ugye megvolt, nagyon érdekelt az állattenyésztés, és igazából egyetem után, mint mezőgazdasági mérnök diplomáztam, az volt az alapdiplomám, és utána jött az állattenyésztő mérnökség, mint mesterdiploma. Tehát ez nagyon adott volt így az elejétől fogva. És milyen állatokkal foglalkozol még a nyuszikon felül? A nyuszikon felül még egy másik igen extravagáns jószággal, az afrikai fejhirasú törpesünnel.
illetve 2 border Törpesünk, collie tehát van. a alapból Törpesünk. kicsi, vagy mekkora akkor? Ekkora, mint egy ilyen gyufás doboz? 400-500 g körülbelül, amit el tudunk képzelni így afrikai fejrasú törpesünk kapcsán. És még mellette border collie-jaim vannak. Akkor Tehát mindenhol sportkutyákkal állatok vannak, akkor foglalkozom. gondolom a Így igaz, igen. lakásodban. Hát nem mindenhol, De sok van. Mi mindenre Előfordulnak. kell egyébként figyelni, visszatérve a nyuszikra, hogy mi a legfontosabb, hogy egészségesek maradjanak. Én olvastam ilyet is, hogy almaecetet kell, vízbe kell almaecetet tenni. Létezik, így igaz, ilyen elv is, működőképes, abszolút egy jótékony hatású, kiragadva vagy az almaecet, tehát ez egy abszolút jó gondolat, de azért ez egy nagyon ilyen finom hangolás itt a nyúltartás kapcsán. Az alapvető az, hogy megfelelő háttérből érkezzen, tehát egy jó, biztos genetikával álljon elénk a nyuszi. Értem ez alatt, hogy nyilván felelős tenyésztő odafigyel, kiváló vonalakat visz tovább. Ezen túl pedig a takarmányozás az, amely igazából kulcsfontosságú, tehát a megfelelő minőségű rétiszéna, friss, tiszta, jó víz, és mellette a számukra szükséges granulált takarmány. Utolsó és legfontosabb kérdés, melyiket hagyod itt nekünk? A szürke maradhat nálam itt az ölemben. Mindegyiket. A szürkét, így húsvétak nem. Nagyon szépen Köszönjük, köszönjük, hogy itt hogy voltál. eljöttetek. Meg ezt az élményt is Igen, köszönöm. nagyon szépen köszönjük.